Sziasztok, Halihó, üdv újra itt nálam, jöjjön egy kis haul videó, többek között Notino, DM, Teddy, P. Áden. Úgyhogy csapjunk bele, a Notinóról nem sok minden került most be a kosaramba, viszont ezzel készítettem el a sminkemet, ugyanis vettem egy Romandes ilyen szemfesték palettát, ami borzasztóan tetszik. Fel is láttam egy videót TikTokra róla, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy hogyan szuperál a paletta, akkor kukkantsatok át a TikTok profilomra. Nekem nagyon-nagyon tetszik. Ugye a Romant, ha jól tudom, egy ázsiai, azon belül pedig koreai márka, és hát ez egy nagyon különleges paletta egyébként. Illetve vásároltam még 2 pirosítót, egy Kikót, soha nem volt még szerintem semmilyen Kikó termékem, most nem emlékszem rá, és ez a pirosító jött velem. Úgyhogy ez van most az arcomon a Revolution-os Pro palettával, mert ezt is megvettem. Ennek már a kontúrozó arcpalettáját próbáltam, és ezt nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Szerintem egy nagyon jó kis kezdős sminkes termék lehet. Egyedül a csomagolásával nem vagyok kibékülve. Nagyon könnyű eldolgozni egyébként. A másik arcpalettáján is ez volt a tapasztalatom, és nekem például jobban bevált annak hogy a Revolution-nak jobban bevált a kontúrozó palettája, mint például a NYXé. És a NYXé az alsó hangon 2-szer vagy 3-szor annyiba kerül. Ez egy nagyon olcsó termék, akár Notinóról beszerezhető, van többféle pirosító, kontúrozó palettájuk. Szerintem, hogyha valaki így ismerkedik a sminkeléssel, annak egy tök jó termék lehet. Illetve megvásároltam a NYX-nek a glitter ragasztóját, ez abszolút nem újdonság számomra, évek óta használom. A régi egyszerűen már annyira régi volt, és már lejárt a szavatossága, hogy kikukáztam, és egyszerűen után vásároltam egy újat. És a legutolsó, az pedig egy rimmeles Stay Matte transzparens puder, nagyon régóta használom, nagyon-nagyon szeretem, rengeteg sminkes is használja egyébként. Szerintem az egyik legjobb matító puder drogériás viszonylatban. 990 forint volt most a Notinónak az oldalán. És igazániból bocsánat, még egy termékem van, ami nem smink termék. Ez a Palmersnek a stria elleni kréme, amit már egyébként használtam párszor itthon, és hát nagy reményeim fűződnek hozzá. Van benne például kollagén, argánolaj, savaj. Egyébként ajánlásra vásároltam, a Csopiba ajánlották a kismamák, hogy akik ezt használták a terhességük alatt, azok nem lettek striákkal tele, úgyhogy reménykedem én is. Ja, igen, és voltam a Tesco-ba is, ugyanis pár terméket a DM-ben nem vásároltam meg, egyszerűen elfelejtettem. Úgyhogy azt is gyorsan megmutatnám nektek. Ebben is volt már, amit használtam. Megvettem az X-Appeal-nek ezt az arcra való gyantáját, tök jó cucc, bevált. Úgyhogy én elégedett vagyok vele. Eddig én arcborotvát használtam, de ez most egyszerűbb, illetve vásároltam egy ilyen aloe verás borotválkozó gélt. Teszi a dolgát, igazán sem extra. Nekem a Balázs DMS egyébként picit jobban bejön, és ez azért olcsóbb is. Illetve velem jött még egy Nivea-s kétfázusú sminklemosó mindig kell. Én jobban szeretem ezeket a micellás vizeket, ezek az ilyen zsíros krémálagú sminklemosokat én annyira nem kedvelem. Beszereztem még a Tesco-ba a kedvenc borotvámat, bár most nem egyébként az epilátorra vagyok rászokva, viszont nem az egész testemen epilálok, mert az túl fájdalmas és túl macerás lenne, úgyhogy mellé még használok borotvát.
Nyilván, hogy ahogy nő a pocakom, egyre nehezebben tudom sajnos összetörtelenítést megoldani, úgyhogy hát ez van. Aztán vettem a Babulinyónak egy ilyen kis játékot, vagy rákokát, féláron volt, egyébként ott vettem egy rózsaszín Mickey Jaggeres kis babakádat is, mert hogy kislányom lesz egyébként, és az is most nagyon jó árba volt, 2800 akárhány forint volt, így 7000 forintról leárazva, pont egy darab volt a Tesco, úgyhogy ezt elhoztuk. Illetve vásároltam még palette hajszínező samponokat. Soha nem próbáltam még a terméket, ammóniamentes, ugye terhesség alatt nem annyira ajánlatos ammóniával dúsított termékeket használni. Hát vannak kétségeim, hogy megfogják-e majd a hajamat. Ebből vettem most 3 darabot, hogy így próbálkozzak, aztán majd kiderül. Illetve páromnak vettünk egy fadezodort, ugyanis ő ezt az egyet hajlandó használni. Ő erre esküszik, semmilyen más dezodort nem hajlandó, se drágábbat, se olcsóbbat, de még más illatút se. Illetve ennek története van, hogy miért használja pont ezt az illatot, ugyanis a terhességem elején nagyon allergiás voltam az illatokra, szagokra, és beokádtam mindenféle parfümjétől, dezodorjától, ez volt az egyetlen, amitől nem, úgyhogy azóta ő ezt használja. És akkor nyilván a elmaradhatatlan kis vattakkoromokat, mindig a legolcsóbbat teszem meg, már ha nem vagyok béna és nem nyúlok rá valami drágára, igazániból azt mondtam, nincs jelentősége. És akkor ennyi volt a Tesco, és akkor még van, még bőven. Jöjjön a DMS rendelésem. Ebből is egyébként már volt, amit használtunk, mert nem volt itthon mosogatógép kapszula, úgyhogy erre már rányúltunk. Viszont örülök is, mert most el is tudom mondani nektek a véleményemet. A Denkmites, tehát a DM-nek a saját márkás mosogatógép kapszuláját vettük meg, 65 darabos XL-es csomagolás, 1500-1600 forint környékén van, pontosan nem tudom, tök jó. Nekem ez bevált, tetszik, úgyhogy jól végzi a dolgát, úgyhogy én ennél maradok. Először megpróbálom kikukázni a háztartási dolgokat a csomagból, és akkor haladjunk úgy. Vettem egy Duck hibiszkusz illatú, limitált kiadású WC-tisztítót. Nem használtam, nem tudom milyen, tetszett, hogy ilyen hibiszkusz illata van, aztán majd meglátjuk, hogy teszi majd a dolgát. Szokásos Domestos, én nagyon szeretem a Domestosnak a termékeit, egyébként a törlőkendőjét is. Találtam, ez jól össze lett nyomkodva, egy surolókrémet, szintén Denkmites, és most 350 forint volt, hogy mennyi. Ja igen, itt a palettának a szvacsai vannak egyébként a kezemen. Aztán van még itt nekem egy ilyen öblítő, ezt nem ismerem, valami fullra kimondhatatlan van, viszont nekem ennek a csomagolása tetszett egyébként nagyon. Öblítőkkel most így kísérletezek. Finom illata van. Most a Tesco-nak a saját márkás öblítőjét használtam, összinte leszek. Nagyon olcsó, de felesleges érte pénzt kiadni. De majd szerintem fogok egy ilyen elfogytakos videót is fel, mert elég sok termék összegyűlt, és akkor majd elmondom, hogy mi a véleményem. Igen, vettem még egy Denkmites ilyen WC illatosítót, és tök jó árba volt. Nem tudom, nem használtam még, de alapvetően én a Denkmites termékeket régen is használtam a DM-ből, és tökre szerettem, úgyhogy nem gondolom, hogy bármelyikkel félrenyúlok. Aztán van még itt nekem egy Parodontax fogkrémem, így a
A második trimeszterben eléggé hajlamos az ember mindenféle fogéngyulladásra, fülgyulladásra, minden létező gyulladásra, úgyhogy most azért így fokozottan odafigyelek én is. Vettem egy Baleás vaníliás tusit. Én nagyon szeretem a Balának a tusfürdőjét, nekem nem bántja a bőrömet. Bár hozzá kell tennem, hogy most nagyon száraz lett a bőröm, úgyhogy hát lehet, hogy most így kénytelen leszek majd leszokni pár termékről, amit eddig használtam, de hál' Istennek nagy gáz nincs. Láttam egy Nike is dezodort, szintén a várandóság egyik negatívuma, hogy bosszúsan izzadok, hormonok, és bármilyen dezodort használok, egyszerűen így keresem a jót, mert nem igazán találom egyelőre, de ja. Egyébként meg hajápolási termékeket vásároltam, ugyanis megkértem a ChatGPT-t, hogy állítson össze nekem egy hajápolási rutint. Hogyha kíváncsiak vagytok rá, akkor majd szívesen készítek erről is egy videót. Én is nagyon kíváncsi vagyok. Ja, igen, vásároltam egy új fogkefefejet az elektromos fogkefémbe, kellett. Vettem egy ebelines ecsetmosót, ez mindig jól jön. Egy új Tangle Teaser hajkefét, hát ugyanilyenem van, ez a rózsaszín most itthon, és már szerintem vagy 8-10 éves alsó hangon, és a szerencsétlen nagyon katasztrofálisan nézett ki. Nem olcsó, mert ilyen 6-7 ezer forint környékén mozog egy ilyen hajkefe, viszont ha most tényleg abba gondolunk bele, hogy 8-10 évet kibírt az előző is, akkor ez azért egy jó beruházás szerintem. Eltört a vakja az egyiknek. Vettem egy Baleás hővédő sprayt. Nem is bánom, hogy csak ilyen 75 ml-es, mert túl nagy reményt nem fűzök hozzá. Viszont a ChatGPT ajánlotta ezeket a termékeket, szóval önmagában a hővédő sprayben nagy reményeim nincsenek egyébként. Aztán megvettem ezt a Balea Plex Care hajvégápoló olajat. Nem ismerem ezeket a termékeket, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fognak csinálni a hajammal. Aztán ez is valamilyen Baleás hajmaszk. Nem kiöblítendő hajpakolás, hővédelem 230 fokig, molekulár care. Na, ez izgalmasan hangzik szerintem. De ezek nagyon picike a csomagolások, még hozzáteszem, ezek nagyon olcsó termékek is, úgyhogy... Aztán megvettem a Got2b-nak a hajzselét, amit egyébként szemöldökre fogok használni. Mindenki ezt használja, és soha az életben nem próbáltam ki, úgyhogy tök kíváncsi vagyok rá. Térjünk át akkor a Teddyre. Ezért tök milyen cuki vásárlatáskát vettem, hát nem édes. Na hát mindenfélét vettünk a Teddyre. Amit nem hoztam ide, az egy partfish és egy ilyen poroló bizbasz. Semmi izgalmas. Javarészt egyébként háztartási dolgokat vettünk. Vettem egy ilyen utazó kis készletet, ezt most a sminktáskámba fogom majd hasznosítani, hogy ne kelljen az ilyen nagy krémeket, meg sminklemosót magammal vinni. Megvettem ezt a bögrét, és hát és szerelmes lettem. Nézzétek, mennyire cuki. Nem tehetek róla. Van egy gyermekénem. Kevésbé izgalmas dolgok, mint pápa, mindig kell. Szuper cuki fültisztító tartóval, ez is a sminkes szettembe fog menni, mert mindig kell. Hajgumik. Egyébként párkányban voltunk a Teddyben,
Fun fact, ott kicsit olcsóbb minden, mert hogy ott csak 23% áfa van minden is. Vettem egy új nyúnyós tükröt, mert a másik az már be van repedve, és volt, úgyhogy én szeretem ezt a tükröt, ugye lehet itt állítgatni, hogy álló legyen, vagy így kézben tartod, szerintem tökre praktikus. Vettem egy legyezőt, szintén a kis sminkes tasimba, hogyha kell, akkor így a száradást begyorsítsuk kicsit. Egy ilyen edényalátétet, meg párom vett magának ilyen kukoricás pufikat, azokat már ő magáévá tette, úgyhogy azok nincsenek itt. Ez egy ilyen kis tök szimpla edénytároló, ugye alul kicsorog a víz belőle. Öntapadós ilyen akasztók, millió darab ilyen kis hajgumi, mert meleg jön a nyár, tudjak magamnak vízrákat készíteni. És egy fazék. Fazék felével kerek 8 euró. Ennél olcsóbban szerintem sehol nem találni. És nem adom nektek, hogy mennyit fizettünk összesen. 35 euró 90-et fizettünk ezekért. És akkor még ugye kint van ez a kis poroló cucc, meg a seprű, szerintem tök jó árba volt minden, úgyhogy mivel mi ezt a lakunk és Park nagyon közel van, ezért biztos vagyok benne, hogy át fogunk járni vásárolni. Almasabb dolgok. Már csak 2 van, úgyhogy... Ja nem, bocsánat, 3, mert a Breszti.hu-ról is vannak valamik. 3 darab alapozó. Méghozzá a Dermacolnak az alapozója, ebben egyébként van 30-as fényvédő, hipoallergén és viszáló. Tudjátok, ez a brutálisan magas fedésű alapozó. Én ezeket is mindoktatáson egyszer próbáltam. Pontosabban egy ilyen webshopon voltam, és ott nagyon megtetszettek. Úgyhogy gondoltam, hogy ki kéne próbálni. Nem elfelejtettem, még a DM-ben vásároltam 3 Trendy Tapos ilyen slim szemöldök ceruzát, ami állítólag vízálló. Nincs most a készletem ilyen világosabb szemöldök ceruza, úgyhogy mégis valaki szőkét vagy világosabb szemöldökszerzetű emberkét kéne sminkelni, akkor valami legyen. És akkor ádedes rúzsacskák. Ezeket most így nem swatcholom meg, mert holnap vendégség menjünk, és biztos vagyok benne, hogy nem tudnám leokarni. De rengeteg színben elérhetőek a weboldalukon, és 2300 forint darabja ezeknek a rúzsoknak, szerintem a legjobb rúzsok a piacon. Tök jó színválasztékjuk van, én nagyon-nagyon szeretem őket, úgyhogy én szerintem majd egy ilyen külön videóba így megnézegetjük. Nagyon sokféle színben kaparintottam meg őket, úgyhogy ez majd még next. Ha most magamra kenném, akkor az tuti nem jönne le. Úgyhogy majd még kitalálom, 12 darab van belőle. Egy darabig elég lesz szerintem. Egyébként a Painlist-től 2 terméket rendeltem. Az ikonikus személybázisukat a 2-es árnyalatban. A 2-es árnyalat az általában így mindenkinek jó. Illetve egy palettát. Annyira gyönyörűek a Painlist termékek, úristen. Már a csomagolásuk is egyébként. Amúgy most nagyon jó akciók vannak a honlapon, úgyhogy
Szerintem érdemes körbenézni, hogyha valakinek izgatja a fantáziáját. Ezt múltkor is alig bírtam kiszedni. Gyönyörű amúgy ez a paletta. Ez úgy van meghirdetve, ez a paletta, hogy szem és arcpaletta. Vannak krémes, matt és fényes színek benne, ami nekem fura volt, hogy van krémes is, mert ez nem látszódott, vagy csak nem olvastam el a leírását. Nem annyira szeretem, amikor a palettába beleraknak ilyen matt termékek, vagy a portermékek mellé krémes színeket is, viszont szerintem ez egy tökéletes alap nude paletta, és nyilván ugye a pélőizos paletták meg tudjuk a minőségét, nagyon-nagyon pigmentáltak, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy szeretni fogom. Majd kipróbáljuk egy videó alkalmával. Ez brutális. Brutális. Na, ebből semmit nem láttok. Nézzük a sötét barnát. Ja, tehát, hogy pigmentált. Egy pöppet. Egy világos barna. Ez is, nézzétek, mennyire pigmentáltak a színek. Nem véletlenül szeretem őket. Na, mindegy, ezt majd egy másik videóban fogjuk megnézni. Szerintem nagyjából idehoztam mindent is, vagy mindenfélét, amit meg akartam nektek mutatni. Most gyorsan körbenéztem, hogy nem felejtettem el valamit. Szerintem nem. Ha meg igen, akkor majd úgyis előbb-utóbb előjön, és akkor beszélek róla nektek. Ennyi lett volna a mai videó, szerintem így is elég hosszú lesz. Úgyhogy majd elkezdek így a kipróbálgatós, tesztelgetős, sminkelgetős videókkal hamarosan. Legyetek jók, és mindenkinek kellemes húsvéti ünnepeket kívánok. Sziasztok!